Who selected you to be first party secretary in the factory? Hogyan választották meg a vállalati pártbizottság titkárává? Hát 26 éve dolgozom itt a vállalatnál, és korábban is voltak a gazdasági funkcióimon kívül társadalmi funkcióim, kisztitkár, pártalapszervezeti titkár, politikai képzettségem felsőfokú, és hát a gazdasági munkámban is meg voltak velem elégedve, mindenki ismer itt a vállalatnál, és hát tulajdonképpen gondolom, hogy ezért nyertem meg tulajdonképpen a szavazatukat a pártbizottsági tagoknak. Does your appointment have to be approved by the city party organization in Szeged? Kinevezését a városi pártbizottságnak jóvá kellett hagynia. Hát nem a kinevezésemet, tehát tulajdonképpen itt csak olyan irányú beszélgetések voltak, hogy kik jöhetnek számításba a választás során, tehát kik jöhetnek számításba a pártbizottsági titkári funkcióra. Hát a beszélgetésen tulajdonképpen az én nevem hangzott el legtöbbször, és ennél fogva, hát gondolom azért jelöltek engem, és ehhez természetesen a városi párt is egyetértett ezzel a kollektívával. Why isn't every worker in the factory a party member? Miért nem minden munkás a gyárban párttag? Tehát miért nem mindenki tagja a pártnak a gyárban? Hát a párt az egy élgárda, egy élcsapat. Csak a legkiválóbbak lehetnek a tagjai. Természetesen a jelentkezéskor sok mindent figyelembe veszünk, de ki kell tűnni bizonyos dolgokkal a gazdasági munkában, abban, hogy a pártnak a politikáját vállalja valaki, és azért kész cselekedni, aktívan dolgozik a közösségért, közösségi ember, kollektív szellemben tud gondolkozni. Ezek a leglényegesebb vonások, és csak ezek az emberek lehetnek a párttagjai. Why do you need the party in the factory as well as trade unions? Miért van szükség a pártra is a gyárban, a szakszervezeten kívül? A párt tulajdonképpen a vezető erő Magyarországon, a proletár hatalomnak a pártja, a leghaladóbb gondolkodásúak ugye a munkásosztálynak a emberei vesznek részt a pártban. A pártnak az egység megteremtésében óriási szerepe van, a párt tagjai mindenütt jelen vannak a munkahelyen, és az egységes gondolkozást, szemléletet segítik elő a munkánkban. Emellett természetesen a szakszervezetnek nagyon fontos szerepet tulajdonítunk a demokratikus döntések meghozatalában, mert széleskörűen támaszkodik minden egyes dolgozóra. Tulajdonképpen egy példával úgy szeretném alátámasztani ezt a pártbizottság szerepét, hogy teszem azt, hogy a vállalatnak van egy nagyon gazdaságos terméke, ami nagyon sok nyereséget tudna a számára biztosítani. Ugyanakkor vannak a népgazdaságnak olyan elvárásai, hogy exportot kell termelni, vagy a lakosságot jól el kell látni magas színvonalon, jó minőségű termékekkel. A párt segít abban a döntésben, hogy tulajdonképpen nem mindig első az, hogy a vállalat saját részére milyen nyereséget tud biztosítani, hanem vannak népgazdasági érdekek, és ilyen például az exporttermelés, és ilyen a belföldi ellátás, tehát a lakosságnak az ellátása. Ez is politikai kérdés, és ezért ebben a döntésben nyilvánvaló, hogy fontos szerepe van a pártnak. Do you think people in the factory who actively oppose or criticize party policy should be disciplined? Gondolja, hogy azok az emberek vagy személyek, akik a párt politikáját nyíltan megbírálnak a gyárban, azok ellen valamilyen fegyelmi eljárást kéne indítani, vagy megbírálni őket? Mi annak örülünk, hogyha bírálnak a mi politikánkat, vagy esetleg intézkedéseinket bírálják.
mert úgy gondoljuk, hogy az őszinte bírálat az előbbre visz bennünket. Ha esetleg ez a bírálat nem megalapozott, akkor természetesen ennek nem szabad hangot adni. Ezt minden esetben kivizsgáljuk, ha akár honnan is jön ez a bírálat, hogy valóban helytelene valamilyen intézkedés, vagy valamilyen döntés, és azt fölülvizsgáljuk akkor is, hogyha nem a párt tagoktól jön esetleg ez a bírálat. Do you think the reform process in Hungary should include the Hungarian Socialist Workers' Party losing its leading role or surrendering its leading role at factory as well as local and national level? Mit gondol arról, hogy a gazdasági és társadalmi reform folyamat eredményeképpen a Magyar Szocialista Munkáspárt veszíthet-e vezető szerepéből a társadalomban? És miért? Véleményem szerint a párt politikája nem változott lényegében és alapjaiban. Időszerűsége néhány intézkedésünknek nyilván, hogy megkérdőjelezett, tehát természetesen a pártnak az a feladata, hogy a mai helyzetben összegezve a mai helyzetet, a körülményeket, a feltételeket egy új irányvonalat határozzon meg, nem alapjaiban eltérőt, hanem olyan értelemben, hogy a mai helyzetben konkrétan az egyes párttagoknak mi a teendője, milyen politikát kell folytatni, és hát természetesen véleményem szerint nem veszít a párt ezzel a tekintélyéből. Nagyon nyílt, őszinte politikát folytatunk, ezt az emberek érzik jelen pillanatban, mi úgy érezzük. Nyilvánvalóan nagyon oda kell figyelni, és társadalmasítani kell a döntéseinket, legalóról jövő információnkat is föl kell használni, tehát a széles tömegek közül jövő információinkat, hogy helyesen döntsünk. Don't you think the factory here would be more efficient if the party withdrew completely from the factory and let the management and trade unions run the factory? Mit gondol arról, nem működhetne a gyár gazdaságosabban és hatékonyabban, hogyha a párttevékenység megszűnne itt, és csak a vállalatvezetés és a szakszervezetek irányítanák a vállalatot? Abban biztos vagyok, hogy nem működne eredményesebben, mert ezt az irányvonalat, amit tulajdonképpen a népgazdaságban jelen pillanatban vezetünk és előirányoztunk, ez a párt politikájának felel meg. Tehát ennek megfelelően ennek a vállalatnak is megvan a népgazdaságban betöltött helye és szerepe. A párt nem határoz meg külön irányvonalat. Az, ami jelen pillanatban a népgazdaságban nagyon fontos kérdés, azt ez a vállalat is betölti a népgazdasági szerepét. Természetesen ez a párt politikája, és nem gazdálkodhat más irányba, mint amit mi meghatároztunk a számára.